Sziasztok! Ma ismételten egy Lego Ninjago-s magazint hoztam el nektek bemutatásra. Ez egyébként egy Legacy-s magazin, amihez jár egy szokásos doboz, amin újítottak egy kicsit, ahogy látom, és egy szokásos limitált kártya a magazin mellé. De először nézzük is meg a magazint, ahogy szoktuk. Ha kinyitjuk, egyből láthatunk egy reklámot a nemrég megjelent Minecraftos magazinokról, egy kis tartalomjegyzéket, összerakási útmutatót a minifiguráinkhoz, egy labirintus játék, és szintén reklám a gyűjthető kártyasorozathoz. Ezek megint valamiféle játék szerintem. Egy kis információ a karakterekről, és egy képregény, amiben úgy látom, hogy szerepel Szikiszárnyas. És a forma mestere, akinek nem jut eszembe a neve, ha nektek eszetekbe jutott, akkor írjátok le kommentben. Folytatódik a képregényünk. Kapunk 2 darab posztert, az egyiken úgy látom, hogy Kai járműveket kapunk, a másikon pedig egy ilyen tipikus Legacy-s posztert, amin a különböző évadokból a különböző ellenségek láthatóak. Ahogy látom, van itt légkalóz, elemi mester, nindroid, kőszamuráj harcos, Garmadon fiaiból néhány tag, meg sima bűnöző is, úgyhogy minden látható ezen a poszteren. Az elmaradhatatlan társasjáték, amit ebben a magazinban kicsit éltek is, mivel itt 2 darab minifiguránk van, így lehet vele játszani. Ismételten egy képregény. Ami úgy látom, hogy az előzőnek a folytatása. Információ, úgy látom, a 15. évadról, azt hiszem, vagy a 14-ről. Egy kis reklám az Old Town készletről, és a magazinunk végére is értünk, ahol láthatjuk a következő számot, amiben majd egy Legacy-s J és egy ilyen szörnyeteg lesz benne. És a végére kapunk egy kis Lego Marvel-es reklámot. Itt is van a fejvadász J-nek a gyűjthető limitált kártyája. Kapott egy arany szegélyt és egy ilyen csillogós hátteret. És ahogy azt korábban is említettem, egy kicsikét másfajta stílusú dobozt kapunk ezúttal, ami szerintem most már rendszeressé fog válni. Ha emlékeztek, akkor régen ezeknek a dobozoknak a fedele az dombornyomot volt, ha jól tudom, akkor ez a hivatalos elnevezése, tehát a minifigurák azok külön kiemelkedtek a doboztetőnek a síkjából, na ezt most a gyártó elvetette, és helyette egy egyszerű matricát kapunk, amin mozgatás hatására változik a 2 minifiguránknak a pozíciója. Ami nekem annyira nem tetszik, szerintem sokkal jobb volt, amikor a minifigurák azok kicsit kiálltak a doboz tetejéből, így csúnyán fogalmazva. De egyébként ezen kívül olyan sok negatívumot nem tudok elmondani a dobozról. Szerintem nagyon jó, hogy még mindig adják ezeket ezekhez a Legacy-s magazinokhoz. Sokkal jobb, mintha sima műanyagtasakban érkeznének. A magazinunkhoz járó ninja minifiguránk pedig egy Legacy-s Kai, akinek én kifejezetten örültem, ugyanis a 2012-ben kiadott ninjákból nekem csak Zane, Jay és Cole voltak meg, úgyhogy most már bővült a gyűjteményem egy ezekhez nagyon hasonló Kai minifigurával. Egyébként ezek közül az új Legacy-s minifigurák közül nekem ez a Kai minifigura az első, és kifejezetten tetszik ennek a minifigurának a kidolgozása, amit elsőre picikét furcsa, az a maszkján látható
minek nevezzem ezt, ilyen fémes rész, hogy itt ez egészen végigmegy a maszk hátsó részéig. Ez egy picikét fura, a korábbi minifigurák esetében ez nem így nézett ki, de összességében nekem nagyon tetszik ez a minifigura. Plusz megkapta fegyverként a tűzkardját. A magazinunkhoz járó szokásos ellenfél minifiguránk pedig Rox, akinek én kifejezetten örültem, mivel semmi kedvem nem volt megvenni azt a kb. 30 000 forintos készletet, amiben ez a minifigura található. A karakterünknek a kidolgozása egyébként nekem nagyon tetszik, nekem egyébként ő az egyik kedvenc tiltott ötök minifigurám, látható a fején egy a harmadik évad első feléhez készült készletekhez kiadott kalap, ami barna színben érkezik, csak úgy, mint a kör minifigura esetében, ami viszont kicsikét negatívum a karakter kapcsán, amit előttem már sokan elmondtak, hogy nem egy ilyen szakadozott köpenyt kapott, hanem egy egyszerű válpáncélt, aminek igazából az okát azt nem pontosan tudom, hogy miért van így, hogyha ti esetleg tudjátok, akkor nyugodtan leírhatjátok kommentben. Fegyverként pedig egy viszonylag átlagos kardot kapott. Ami pedig a minifigurának a testrészeit illeti, ha megfigyelitek, akkor ez nem egy teljes értékű nagy minifigurának a lába, hanem egy ilyen zsugorított, de attól függetlenül még hajlítgatható láb. Ez lett volna ennek a Legacy-s Ninjago számnak a bemutatója, ha tetszett, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!